ha most úgy számvetést kéne csinálni, amit nem szoktam persze, akkor azt mondom, hogy azért nem volt rossz választás. Olyan közegben mozoghattam, ami az én életelemem volt, Isten igazából. Egy picit azért szerintelenség nélkül mondom, hogy lubickoltam én ebbe. Szerint szolgája voltam a kultúrának, de azért olyan emberekkel, olyan dolgokkal találkozhattam, amikkel nem biztos, hogyha nem ezt a szakmát, nem ezt a hivatást választom, akkor találkozni tudtam volna. Én faluhelyen születtem, és ott a közösségek, amikor én még gyerek voltam, annó, ugye emberöltőkkel ezelőtt, akkor még működött. És valószínűleg ezt magammal hoztam. Akárhol dolgoztam, nem sok helyen dolgoztam, hál' Istennek, vagy nem is tudom, hogyan mondjam. Én szerencsének tartom, hogy nem sok helyen kellett az életben dolgoznom, de mindenhol igyekeztem a csapatot építeni. Gyakorlatilag két munkahelyem volt, Mór és Székesfehérvár. Nem is tudom, észrevettem-e, hogy nyugdíjba mentem. Azt hiszem, ha észrevettem, azt azon vettem észre, hogy sokkal több a szabadidőm. Tehát magam ura vagyok, nem köt az óra, nem kötnek a pontos megjelenések, hanem azt csinálom, amit akarok, amit szeretek. És hát azt csinálom, amit szeretek. Olvasok, nagyon sokat olvasok. Azt hittem, akkor a könyvtárra gyűjtöttem, hogy ha 100 évig élek, akkor is kitart. És most már a harmadik könyvtárba iratkozom be, mert kiderül, hogy a könyvtárok sajnos elég szegények ahhoz, hogy minden olyan könyvet nekem tudjanak kölcsönözni, amit én szeretnék olvasni. És hát figyelem a világot, figyelem a világ történéseit, figyelem Székesfehérvárt, ez a szerelem, ami köztem és a város között kialakult a közel 3 évtized alatt, ez nem múlhat el nyomtalanul. Aggódom sok mindenért, és hát szeretném, ha a műveletlenséget soha nem neveznék kultúrának. Nagyon jó lenne, hogyha megmaradna az a Székesfehérvár ott, ami eddig is működött, hogy ez a város mindig példát tudott adni, nem csak önmagának, hanem a magyarságnak, néha hál' Istennek, Európának is.